A Max és Dominik, és ugyaninnen folytatjuk, mert előbb véletlenül leállítottam, és összekoszoltam a mobilt. Jó, nem ledobtad. Ezeket a részeket igazából az első részt azt... Itt erre van egy tudás. Az első részt igazából nem itt Nagyszenken forgattuk. Vagyis de, Nagyszenken volt. Csak átértünk. Nem, Kopházán volt, és Kopházáról értünk Nagyszenkre, te elme. És most is Nagyszenken vagyunk. Csak igazából Kopház és Nagyszenk határán voltunk egy kicsi fás részen. Szóval úgy simán át lehet volna menni. De most nem kéne kilapítanunk más burzáját. Ez másé. Figyelj, hogyha idékbe mehetek, és itt már úgyis le van lapulva. Ott arra Hogyan lehet rázumolni? Ezzel? Nem lehet. Nem lehet? Én most a mobilomon is rá lehet zoomolni. Jó, az enyém viszont nagyon régi. Nem akarsz új mobilt? Igen, akarok. Apukám mondja, ne szólítják. Mondja, hogy azért, mert drága, pedig kaphatnák, azt mondta. Gyere már! Szóval melyik most a világ, most egy nagyon menő mobil? A Samsung Galaxy Ace, a Ace-esek, a 2-3 ez, meg a meg a Core. Hát te androidosnál fogsz kapni, nem? Igen, van a Samsung. Akkor azzal fogjuk folytatni, mert azzal le is lehet állítani a videót. Ja. De a traktoros úton megyünk, bazd. De lehetséges, hogy igazából csak karácsonykor kapok új mobilt. Hát és ráér az. Téren is fogunk egy ilyen kutatást majd csinálni a hóban, ugye Dominik? Nem tudom, hogyha kiengedek, jó? Oké. Sajnosan múlt télen nem tudtunk még csinálni a Domival egy ilyen Igen, de már most csináltam videót. ezt a üzét, ezt a Azért nem csatornát. csönd. Azért, mert és akkor meg nem költözött ide Nagyszenkre. És most kimegyünk a búzából. Ez most a harmadik része ennek a sorozatnak. Ez a sorozat lesz, ugye Dominik? Igen. Hónaponta háromszor fogunk egy részt. Dehogy! Vagy? Több milliárdszor fogunk hónaponta. És ezeket mind fel fogod rakni most a YouTube csatornádra? Elvileg, jó? Feltegyem? Ja, nem. Tegyem fel a izére, a régire, vagy az új horrorosra. A régire, nem, az új horrorosra. Oké. És Dominik, neked van Facebookod? Nincs. Csinálják, kurva jó. Jöttem azon, hogy nincs engedély. Oké, ezt most elmentsem. Igen, ez a videó ennyi is lett volna. Ha tetszett a videó, nyomjatok is egy lájkot, és ne felejtsétek el feliratkozni. Sziasztok!